Sziasztok, Zsolt vagyok. A mai videóban a DIY Detailnek fogjuk megnézni a 25 mm löketű Dual Action, vagy DA, vagy excenteres aksis polírgépét, amit hát aksi nélkül vásároltam eredetileg, mert nehezebb aksival töltővel idehaza beszerezni, viszont mivel Makita aksikkal működik, ezért vettem vadonatúj Makita aksit és töltőt is hozzá, úgyhogy meglátjuk, hogy mi jó fog történni. 5 és 6 szolos felfogató talpak is vannak a polírkorongokhoz, úgyhogy mind a kettőt kipróbálom. Én nem vagyok nagy rajongója a 6 szolosnak, vagy 6 incsesnek, de hát meglátjuk, lehet, hogy ezután majd jobban fogom kedvelni, vagy nem. Kezdjük is! We can always stay a little longer. We don't have a plan. Just let me live a little younger than I really am. We've got nothing here to save us from ourselves. Let's live life like it's made up, jump in the wishing well. We are wanderers, nothing can stop us. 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 We are wanderers, we are wanderers, we are wanderers, we are wanderers. I leave the TV on, I'm done with your sad eyes. I can take another night with you on like this. So let's go, I'm sure you can take it. You've been crying over him for a lifetime. So if you don't mind, we will dance till it's way past late. Another course that we can fly with the baseline. I know, I know, I know, I know. Boys be boys, ain't no excuse, babe. Now hey you, oh hey you. I know you can find someone better. Oh hey you, oh hey you. He's a vagabond, he wants
So count to 10, then again, Mississippi. You've been crying over him for a lifetime. So if you don't mind, we will dance till it's way past late. Another course that we can fly with the baseline. I know, I know, I know, I know. Boys be boys, ain't no excuse, babe. Now hey you, oh hey you. I know you can find someone better. Oh hey you, oh hey you. No, fiúk, lányok, ez volt, mindjárt mutatom, a DIY Detailnek az Axis excenteres gépe, ugye 25 mm-es lökettel. Összességében frankó a cucc, ami nekem a nyűgöm vele, és ez ilyen, hát köztudott, nem köztudott, de a DIY Detailnek a Facebook csoportjában ismert dolog, hogy az első szériás polírgép, és ez valószínűleg ez is azokból van. Itt ezen a részen így kotyog, kicsit így mozog, valamint, mivel még ugye, tehát ide kell berakni az aksit, az aksi is új, meg a gép is új, ezért olyan nehezen jár le az aksi róla, azért így kellett néha birkozni vele, hogy lejöjjön, hát majd idővel be fog kopni természetesen, és akkor már nem kell így vele annyit birkozni. Majd megkérdezem a helyi forgalmazót, hogy szétkaphatom-e, vagy vissza kell, hogy küldjem, ahhoz, hogy meglegyenek ezek a csavarok, húzza benne rendesen. Aztán meglátjuk, hát ugye még ez az első ilyesmi gépük, benne van mindig a fejlesztésbe ez az elnye-belnye. Ezeket leszámítva nyugodt szívvel tudom ajánlani. Amit én még észrevettem, szerintem ez kifejezetten a 6 szolos koronghoz lett gyártva, mert az 5 szolossal hát úgy érzik, hogy az neki nem tetszik így a gépnek. Tehát így a hangján meg a viselkedésén is lehet úgy érezni, hogy ez a 6-ost akarja. Úgyhogy végül nagyon gyorsan visszaraktam rá a 6 szolost, és azzal dolgoztam, ami úgy szépen lehetett vele dolgozni. Hát összességében, ahogy mondtam, ezeket leszámítva nyugodt szívvel tudom ajánlani. Itt van néhány ilyen gyerekbetegség, amit még így ki kell, hogy forjanak, de mindezt leszámítva jó úton haladnak, tehát mondom, összességében nyugodt szívvel tudom ajánlani. Láttam abban a Facebook csoportban is, tehát hogy mindenképpen megoldják ezt a problémát. Úgyhogy ezzel a videó véget is ért, ha tetszett, küldjetek egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem tettétek volna, és nyomjátok meg a kis csengettyűt, így nem maradtok le ilyen és ehhez hasonló videókról. Köszönöm szépen a figyelmeteket, és kívánom, hogy legyen szép a napotok. Sziasztok!